amikor beköszönsz utána, Sziasztok! jó? Sziasztok! Ez itt egy újabb videó, ez a közös videónk. Hát nem az EH-ban, ez egy olyan játék, hogy össze vagyunk kötve, és akkor így kell átmenni ilyen... Ja, nem, most leestem. A másik az erre fel tudja húzni, de ha nem sikerül, akkor meghalunk, ugye? Így most sikerült. Most halljunk meg, hogy gyorsabbak legyünk, és akkor utána el is kezdjük. És meg is haltunk. Elkezdtük, kipróbáltunk, de most menjünk tovább. Én vagyok a piros, ő meg a kék. Induljunk. Egy. Mindig ugyanazon. Jó, 3, 4, az 5. Gyere. Jó. És az utolsó. Szuper. Jó. És akkor itt most fel kell mászni. Ha csak nem az egyikük leesne. És itt a checkpoint. És elvettem a checkpointot én legalább. Húzzál föl gyorsan. Hol neked a checkpoint? Itt van valahol, ugye? Hol a checkpoint neked? Ugyanott középen? Mindegy. Csak szerintem, ha én már mivel felvettem, szerintem így már jó lesz. Mivel én már felvettem, így szerintem már nem igen. Máshol. Aha, nem. Igen. Ja, de. De. Menjünk tovább. Jó. Játszottam már ilyen játékkal, de ott nem volt checkpoint egyébként, és nem árammal. Jó, nekem itt a checkpoint. Újabb checkpoint. Jó, nekem ugye mindig a piroson, nekem mindig a kéken kell menni. Jaj, ne! Ugrok tovább. Nem érdekel, nem várok meg. Ne! Felvettük a checkpointot, szóval az... Igen. Jó. Sokszor meg fogunk itt halni. Igen. Könnyű nem lesz. De Áron, tudod milyen jó? Mi? Egyszerre megyünk a mennybe. Még ott is találkozni fogunk, ugye nem estél le? De. Tessék? Pedig azt hittem, hogy itt tudok menni tovább. Ide lehúzzak. Ez szerintem ez a legnehezebb. Te mit csinálod? Húzol még szerintem. Szerintem már nem húzzak. Induljunk el. Jó. Van. Jó. Szuper. Jó van. Jó, hogy azt, hogy gyere. Mi hol van a már checkpoint? Nem menjél te is oda. Jó. Azt hittem leesek. Jó. Itt a checkpoint. Elvettem a checkpointot. Azt nem tudom, hogy ez enyém. Hol a rétrád? Pirosan próbálj te is feljönni? Igen, hát... Látszik rétrát? Nem. Felvettem már a checkpointot, úgyhogy igazából... Arra húzzál föl. Mindegy, leesek itt könnyebb. Jó, de szép. Jó, fölvettük a checkpointot. Jó. Hol vagyunk? Megint húzlak. Jó, induljunk el tovább. Jössz? Jövök. Jó. És akkor itt nekem hol? Ne. Húzzá. Ne. Jó van. Jó, bejöttem. Itt fölmegyek. Tovább. És megint fölhúzlak. Itt meg már mind a kettőnknek van egy létra. Ne!
meghaltunk. Megint meghaltunk. És szerintem... Áron, Igen? felvétel. Most óra föl Áron, kell. felvétel. Igen? Megy még? Igen? De hogy hány perce megy? 5,5. Jó. Stúra föl kell húznom. Téged? Ez a kedvencem. Ne, beakadtam itt. Kicsit engedj le, és inkább... Jó, húzza. Ne, megint átjutok. Jó van. Szuper. Jó, sikerült. Jó, és akkor mindjárt fent vagyunk. Jó, megvárlak téged is. Ugye, de szerintem itt megint téged át kell húznom. Jó, várjál. Húzzak? Igen. Ez fel? Itt a fánál ki tudlak támasztani. Most csak tombolok. Ó, Isten, ez a hülyén néz ki. Jó van? Fent vagy már? Nem. Hol vagy? Mindjárt. Mindjárt fent vagyok. Nem lehet igazán. Jó van. Most vagyok fent, szuper. Most neked kell ugyanezt átcsinálnod. Szerintem... Szuper, fent vagy. Jó. Nem baj. Picit menjél bentebb. Jó. Az ki a lila? Ja, én lenyomom, te meg menjél. Én lenyomom. Ne. Jó. És most meg áthúzlak. Oké. Ott a checkpoint. Mindjárt. Még menj. Szuper. És ez egy nagyon jó játék. Jó sokáig fog elmenni. Úgyhogy menjünk is tovább. Úgyhogy, de viszont mindjárt be fogjuk fejezni. Úgyhogy, jaj, ástam. Jaj. Úgyhogy lassan Én is. köszönni tőletek. És akkor, hát ezzel elismertük. Igen. Ha tetszett, Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. ne húzzál, mert várjál, köszönjük, mert egy normálisan tudod, így ugri-bugrizva. Ne menj sehova, de ne menjél, Jó. csak így ugri-bugrizva. És akkor így felle. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Menjünk ki egy picit, menjünk ki azért. Jó. Leestünk. Várjál. Ja, felhúzod. Várjál. Jössz. Le fogsz húzni. Na jó van, tudjátok mi? Amíg itt szerencsétlenkedünk, köszönjünk el, és sziasztok. Van itt valami kód, író. Tényleg? Ja, így valami command is van itt. Tényleg? Valami command. Jó, leesestünk. A chat mellett van egy command. És írjátok meg a kommentekben, hogy milyen játékot játszunk ezután. És hogy legyen több videó, jó van így, vagy kevesebb. Itt hogy jöttünk át? Nem tudom. Ja, hát ez ilyen könnyű. Itt már nem fogunk tudni átjönni. Hát szerintem ez nem így kellett volna lenni, hát mindegy. Szóval, ha tetszett, iratkozzatok fel. Nyomjatok egy lájkot. És találkozunk vele a következő videóba. Sziasztok! Sziasztok!